Kész csókokat kívánok mindenkinek. Én Tusi Peti vagyok, még új a YouTube-on, és most ez lenne az első videó, ahol erről a kis A3-ról szeretnék beszélni, szerény kis autómról, és hogy mik a víziók vele nagyjából, nem mindent mondok el, de valamit elmondok. Ne legyetek annyira kíváncsiak azért, na, ne legyetek, nem jó, ha kíváncsi vagy. Jelenleg, amit tudni kell róla, hogy most lesz fényezve, szarul, kurva szarul. De egyelőre tökéletes, mert majd tervezem átfényezni másmilyen színre. De arról még pont ez azok közé tartozik, amiről ne kíváncsiskodjatok, milyen szín? Nem mondom el, nem. Hát a tetőn látszik a legjobban, hogy mennyire rossz, szar a fényezés, mennyire elkurtam, mert én kurtam el. De na, ne várjunk már prémium munkát kezdőtől. Na, lehet szarozni, amúgy mielőtt legkérdeznétek, ez egy 1.6 SR, 15 tulaj, nem kell vele majd basszogatni, könyörgöm, nem kell vele basszogatni 15 tulaj, mert én is tisztában vagyok vele, hogy 15 tulaj, nem is verem magam rá, ez egy projekt autó lesz. Igen, 1.6-os, egy projekt autó lesz. Nem ízé. És hát, amúgy itt van egy kis sérülés, mindjárt hozom az állványt és megmutatom. Itt kérem szépen a futó találta meg. Az már nem én voltam, nem is húzhat. Őszintén majd lesz szebb is. Következő projekt az belsejét újra kárpitozni. Meg majd kap nagyobb fékeket. Meg majd S3 futóművet akarok alá. Sokan mondták, hogy 1.6 nem éri meg ezeket vele, de lehet, hogy ti is kaptok ilyeneket, de ilyenekkel ne foglalkozzatok. Csináljátok azt, ami szívetek vágya. Ha nektek az a szívetek vágya, hogy egy kibaszott shitboxot, mint ezt, projekt autónak kiállító szintre megcsináltok, akkor csináljátok. Ne foglalkozzatok más véleményével, csináljátok. Ne hagyjátok, hogy mások, mivel nekik nem tetszik, meg ilyenek, meg hogy 1.6, még akár 1.4, 1.2 ezres, az is lehet projekt autó. Az is lehet projekt. De ne foglalkozzatok mással. Én nekem is mondták, nem foglalkozok senkivel, csak csinálom. Egyszer volt eladó, de a szívem vezérelt, és megtartottam inkább. Majd még a új feln is közéig fog tartozni, meg jelenleg S-Line kormány van benne, azt szeretném őszintén lecserélni. Jó kis S3 8V kormányra. Hát ezt majd nem tudom, hogy valószínűleg nem tudom, polírozom addig, vagy nem tudom, lepolíroztatom, de szerintem nem lenne értelme maradék részt, mert azt szerintem várok vele, még újra fújom, addig csúnya lesz, kit érdekel, legyen, de majd amikor kész lesz, akkor szép lesz, az a lényeg. Lökhárító is majd kell, másik, abból szerintem S3-as lesz elsőből is, meg majd a sárvédők is S3-as lesz. Őszintén szóval de amúgy sokan izélnek rajta, hogy 1.6-os Audi A3. Őszinte kell legyek, első autónak kibaszott jó. Tényleg kibaszott jó. Mert jó, sokan mondják, hogy jó, azért 101 lóerő, ne adjunk már kezdő kezébe, de aki nem szereti egy nagyon lomha az autó, akkor ezt tudom ajánlani neki. Jó, mihez mérve lomha az autó, ugye bármihez mérve. De na. De például egy 1.4-es Volkswagen vagy Seat az lomha. Nekem lomha. Szóval ez az 1.6 kiváló volt. Mert ez tényleg ahhoz képest, hogy akárhányszor átülök egy 1.4-es Seatot, van akárhányszor átülök,
mi a faszom van, már nem megy. Ne fértsetek félre, nem lebalamálni akarom. Vannak, akiknek tetszik, szeretik, mert tényleg amúgy nagyon jó kis motor, mert ami van, amit szoktam én is vezetni, tényleg tartós motor. Van benne 482 000, és még mindig patika a motor, mert tényleg 482 000 van benne, és így elmegy. Őszintén mondja már meg nekem valaki, hogy melyik új autó fog elmenni ennyit, mint az a Seat. Mert ebbe is van, hát jó, kérdezhetitek, 200 valamennyit mutat az óra, de volt már motor cserélve, és azóta mentünk is fel, és a régi óracsoport volt benne, és most az új, akkor most így 300 fölött ez is van kilométerbe, szóval pontosan nem tudom mennyi. De ez is jó állapotban van most már, ahogy hozzám került, úgy szerkezet, motorikusan, mert mondjuk szerkezetileg is, mert ahol volt rohadás, meg ilyenek, azokat megcsináltam, mert ez például, amit mutattam, horpadás, azt ki lehet hozni, meg lehet oldani, meg lehet csinálni javító elemmel, vagy akármivel. Szóval, igen. Na, térjünk át az elejére. Na, itt is volnánk az elején. Itt is látszanak hibák szerintem. Maga lökhárító, az mondtam, hogy ezt is le kéne cserélni, akkor mondom, hogy akkor szerintem ez is S3-as lesz. Amit még csináltam rajta itt elől, ez a feketítés. Egyszerűen szerintem vannak, akiknek nem tetszik. Például anyám, amikor meglátta, akkor mi a faszomat csináltál, fiam? Nem vagyunk egyformák, mindenkinek más tetszik. Van, hogy mi a faszomat csinálta, ez gusztustalan, meg van, hogy szép. Meg van, hogy jó, nekem nem érdekel. Nem vagyunk egyformák. Na, meg még itt elől még annyi lesz, hogy ez itt kap egy faceliftes, vagy egy Angel Eyes-os lámpát. Az még gondolkozok, még legyen, de szerintem egyelőre faceliftes lesz. Az tuti fix. Hát az itt is vannak hibák, az egész motorháztetőt le kell csiszolni majd, és ezt is újra fényezni, de mondom, majd az egészet újra fényezem, és akkor lesz. Hát most előtte minek fényezgessek mindent, ezeket is csak azért fényezgettem le, mivel hátsó lökhárító fekete volt, ajtó lila, akik TikTokon követnek, azok tudják. Ott vannak a régi videók, hogy nézett ki, meg ilyenek. Most már azért sokkal szebb lett. Jó, vannak még hibái, de na. De tényleg azon vagyok, hogy megcsináljam. És tényleg ti se foglalkozzatok senkivel, aki azt mondja, hogy szar, ne csináljátok, csináld. Foglalkozz vele, csináld. Ha szeretnéd, csináld. Ne foglalkozz azzal a paraszttal, aki azt mondta, hogy hú, de csináld, mert ezzel nem éri meg ilyenek. Ha neked megéri lelkileg, akkor csináljon. Mert ilyen kis faszjoncsikkal ne foglalkozzál, akik azt mondják, hogy ne csináld. Ne hagyd, hogy befolyásoljanak, mert ha mások véleményére adsz, sose fogsz előrébb jutni az életbe. Most visszatérve magára az autóra, akkor itt az elején nagyjából ennyi. Mert már ott hátul majdnem mindent elmondtam, mit akarok. Akkor egy kis, akkor megmutatom most nektek a belsejét. Íme itt lenne a belseje, azért mondtam, hogy újra kell kárpitozni, mert eléggé ratyi állapotban van. Nézzétek, kezd leválni. Majd ki kell takarítani, mert tényleg ki kéne takarítani. Újra kárpitozom, és akkor majd egyszer az is lesz projekt, hogy ezek helyett S3-as ülés jön, és akkor itt van az S-Line-os kormány, ez helyett akarok majd S3 8V kormányt. Szóval, ja, nem a legjobb állapotban van, de én szeretem és foglalkozok vele. Na, ez az, amit itt el akartam mondani első videóban, meg minden. Köszönöm nektek, hogy végignéztétek, és azt is megköszönöm már most előre azoknak, akik végig velem tartanak, és nézik a munkásságomat majd. És remélem, hogy egy kiváló közösséget tudok majd kiépíteni itt a követőim között, hogy támogató, egymás segítő
mert nekem az már nyereség, ha látom, hogy ilyen követőtábort sikerült összegyűjtenem, az nekem már hatalmas sikert számít, és büszkeséget, hogy felétek, hogy milyen példamutató követőim vannak. Nem akarom, hogy mást szidjatok, aki. Akkor köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, és tényleg nagyon szépen köszönöm. Kicsit, hogy itt velem tartottatok. Vigyázzatok magatokra, csók!